Milyen kötődésed van a Nádasdy várhoz? Általános iskolában több kötődésem is van. Ide jártunk a könyvtárba könyvet kölcsönözni, és a detektív sorok versenyen is többször részt vettünk, valamint a várparkba jártunk fotlétesi órán, ami nem volt a kedvencünk határozottan. Emellett az IASZ versenyen is részt vettem. Minden évben részt veszünk a Vármeetingen, ahol egyszer modellként is felléptem, illetve az evangélikus bálon is táncoltam. De júliusban voltunk a Sörfesztiválon, és az előző években többször is voltunk a Nádasdy Fesztiválon. 26 évvel ezelőtt a Sárvári Vár házasságkötő termében tartottuk az esküvőnket. Későbbiekben társas táncra jártunk. Ként néptáncolni jártam a Sárvári Nádasdy várba, az idén márciusban pedig bombonkészítő workshopon vettem részt a lányaimmal.